2022-ben a vadon élő állatok okozta károk teljesen új megvilágításba kerülnek a mezőgazdasági termények árának drasztikus emelkedése miatt. Az állandó őrzés vagy a villanypásztorok és kerítések rendszeres felügyelete egyre kevésbé megoldható a munkaerőhiány miatt. A kémiai vadriasztószerek használata pedig túl körülményes. A hagyományos hangriasztókat gyorsan megszokja a vad, és a lakosságot akár kilométerekről is zavarhatják. A Hexonic ultrahangos vadriasztó másképp működik. A legfontosabb tudni róla, hogy nem hirtelen ijedelmet okoz, mint például egy lövés vagy robbanásszerű hang, hanem kellemetlen érzetet kelt akkor, ha hosszabb ideig a hatósugarában tartózkodik valaki. Embereknél fejfájással, émelygéssel lehetne leírni. A másik fontos tulajdonsága, hogy annyiban hasonlatos a fényhez, hogy ha valami az útjába kerül, akkor mögötte árnyék jön létre. Az ultrahang használatával nem elijeszteni lehet a vadon élő állatokat, hanem le lehet szoktatni őket egyes területek látogatásáról. A hatékonyság kulcsa a megfelelő elhelyezés, hogy ne zavarja semmi a hanghullámok terjedését, még egy hangszóró elé helyezett védőrács sem, és megfelelően nagy legyen a hangnyomás. Ultrahang esetén a piezo hangszórók a legjobb teljesítményűek, 120 decibelre is képesek. A hangforrástól távolodva természetesen csökken a hangnyomás. Ezt a kis teljesítményű készülékeknél azzal ellensúlyozták, hogy a hangszóró elé egy csövet helyeztek, ami nem engedte szétszóródni a hanghullámokat. Ezzel ugyan többszörösére növelhető a hatótávolság, de a hatóterület lényegesen lecsökken. A hatótávolság számos tényező eredménye, nem lehet csak elméleti módon megközelíteni, hanem figyelembe kell venni a vadállomány viselkedését. Táplálékínséges időszakban vagy nagy vadsűrűség esetén akár hatástalannak is tűnhet a készülék, míg ha a vadnak van lehetősége kitérni, akkor akár 200 méterről is beszélhetünk. Ennek megfelelően 100 méter hatótávolságot feltételezve 3,14 hektár egy-egy készülék hatótere, 150 méter esetén 7 hektár, 200 méternél pedig 12,5 hektár. A gyakorlati tapasztalatok azt mutatják, hogy az első időszakban a tanulási fázisban kisebb a hatékonyság, mint a későbbiekben, így először nem érdemes túl nagy távolságban elhelyezni a készülékeket. A mezőgazdasági termények megvédésének és a vadállomány fenntartásának ellentmondásosnak tűnő feladatával szembesülve sok évvel ezelőtt kezdtük a professzionális felhasználásra alkalmas készülék kifejlesztését. Fő szempontjaink a lehetséges legnagyobb teljesítmény, a könnyű kezelhetőség és a robusztus kialakítás voltak. A nagy teljesítmény érdekében 6 darab 120 decibeles piezo hangszóró került beépítésre a lehető legpraktikusabb módon. A könnyű telepítést az átmenő hüvelyes kialakítás biztosítja, így a készülékeket tetszőleges magasságban lehet rögzíteni egy-egy karón. A robusztusságot a felhasznált anyagok garantálják. A nagy teljesítmény nagy áramfelvétellel jár. A hosszú élettartam érdekében akkumulátorőrt is beépítettünk, amely a kritikus szinteket elérve kikapcsolja a riasztót. A fejlesztés során nagy hangsúlyt fektettünk a leghatékonyabb frekvenciatartományok kikísérletezésére, így a felhasználók már az adott feladat szerint tudják beállítani a készülékeiket.